Egy mese soha nem csak egy mese, ugyanis szórakoztathat, taníthat, elgondolkodtathat és értékeket adhat át, amik gyerekeinket akár egész életükben elkísérhetik. Ha ti is szeretnétek kimaxolni azt a kis értékes időt, melyet meseolvasással töltötök, akkor a Nem mindegy mese csatornája nektek szól. A mesekönyv bemutatók és elemzések mellett hallgathattok felolvasásokat és interjúkat is. Higgyétek el, a készítőkre is érdemes odafigyelni, hiszen a jó mesék nem az első oldalon kezdődnek, hanem amikor az alkotókban megfogalmazódik a gondolat. Adjunk valami minőségit a gyerekeknek. Sziasztok, én a Meseguru vagyok. Ha tudni szeretnétek, hogyan születnek az igazán jó mesekönyvek, akkor maradjatok is velem és hallgassátok meg a mai interjút. Sziasztok, kedves hallgatók! Ez itt a Nem mindegy mese csatorna, én a Meseguru vagyok, és most egy könyv bemutatása és elemzése helyett a készítőkre szeretném tenni a fókuszt, mert ahogyan azt a bevezetőben is hallhattátok, a jó mesekönyvek akkor születnek, amikor az alkotókban megfogalmazódik a gondolat, adjunk valami minőségit a gyerekeknek. Képzeljétek el, hogy amikor elindítottam a Nem mindegy mese projektet, azt hittem, hogy ezzel a szemlélettel viszonylag egyedül leszek. Aztán sorra találkoztam olyan alkotókba, akikben ugyanez a gondolat fogalmazódott meg, és a mai vendégeim pontosan közéjük tartoznak. Egy kis sztori. Biztos emlékeztek, júli 22-én lett publikus a Dombó új mutatványa mesekönyv bemutatása és elemzése. Itt most röviden szummázom, nagyon jó a könyv. Beszerzését mindenkinek ajánlom. Mivel Disney mesekönyvről beszélünk, azért természetesen ezek nem magyarul, hanem angolul íródtak. Rengeteg történetet, illetve a Disney kiadványt Makainé Forgács Melinda és Makai László fordított le. Én bennem felmerült a kérdés, hogy vajon milyen lehetett Disney mesekönyveket fordítani. Úgyhogy nem is voltam szívbajos, azonnal felvettem velük a kapcsolatot, és közöltem velük azon szerény szándékomat, hogy egy rövid interjút szeretnék készíteni velük ezen munkásságukról. Gondolom sejtitek, hogy bizony igent mondtak. Úgyhogy fogadjátok szeretettel Makainé Forgács Melindát és Makai Lászlót, akik a Disney könyvek javarészét fordították. Akkor én itt rögtön le is támadnálak benneteket a kérdéseimmel. Egy fordítói munkához nyilván kell megfelelő nyelvtudás. De hogyan jut el valaki a könyvekhez, illetve hát ebben az esetben a Disney mesekönyvekhez? Hogy kell ezt elképzelni? A fordító bekopog a kiadó ajtaján, hogy hello, ezzel foglalkozom, tessék itt egy referenciaanyag, vagy pályázat útján. Esetleg, mint vállalkozó hirdeti magát, és akkor nem is biztos, hogy csak könyveket fog fordítani, hanem lehet, hogy olykor leveleket, hivatalos dokumentumokat. Egy magyar fordító hogy kapja meg azt a nagy lehetőséget, hogy fordítóként egy olyan nagy céget képviseljen, mint a Disney? Csak annyi, hogy a legalapabb dolgoktól induljunk. Ugye Melinda német és angol szakot végzett az ELTÉn, én csak egy mezei angol szakot, és az egyetemen találkoztunk, onnan a mi kapcsolatunk, és onnan az angol nyelv iránt érzett szerelmünk, és ennek kapcsán jutottunk ehhez a munkához, mesekönyveket fordítsunk, aminek az oroszlán részét természetesen Melinda végzi. Alapvetően nagyon szívesen fordítottam mindig, és egyetemista koromban valóban így csináltam, hogy nem bekopogtam, de elmentem egy újságárushoz. Az újságárusnál kiválogattam azokat az újságokat, amiket érdekesnek találtam, és amiben úgy tűnt, hogy talán külföldi cikkeket is feldolgoznak. Egyenként felhívogattam őket, hogy nyelvszakos vagyok, nagyon szívesen vállalnék fordításokat, már nem emlékszem a címére a magazinnak, és konkrétan tényleg ezt csináltam, hogy írtam leveleket, és telefonálgattam, így a nagy számok törvénye alapján, hát ha akad valami lehetőség, úgyhogy tulajdonképpen akadt is, ez még nem az Egmontos könyv volt. A Millers lapkiadónál kaptam egy ilyen munkát, ők adtak ki annak idején a Ő nagyság, a Kiskegyed, krimiket, de ezeket így élvezetes volt fordítani. Természettudományos újságoknak is írtam, még a Burda magazinnak is angol-német nyelven volt, és akkor végül is náluk
mondjuk elkezdtem dolgozni, végül is abból egy ilyen rendszeres munka lett, úgyhogy ez nekem egy nagyon jó kis egyetemi ösztöndíjkiegészítés volt, és aztán láttam egy hirdetést egy újságban, hogy a Walt Disney könyveket, illetve a magazinokat, akkor még csak magazinok voltak, kiadó cég szerkesztőt keres, és gondoltam, hogy én most már legalább 1 éve fordítok egy lapkiadónál, úgyhogy én erre bátran jelentkezhetek, mint aki a szerkesztés nagy ismerője. Így aztán jelentkeztem az Egmonthoz, be is hívtak egy interjúra, de hát aztán hamar kiderült, hogy nekem igazából így a szerkesztésben még 0 gyakorlatom van. Az, hogy egy szerkesztés mit jelent, meg hogy hogyan születik egy újság, arról azért még nem sok fogalmam volt. Valószínűleg jó benyomást tettem az akkori vezetőségre. Igyekszem, Tompa Ágnes volt akkor az igazgatója az Egmont kiadónak. Mondta, hogy hát szerkesztőként valószínűleg nem engem fog választani, de hogyha esetleg van kedvem lektorálásra, vagy ilyesmire, akkor kereshetnek-e később. Tulajdonképpen így indult. Elsőként a Tom és Jerry magazinnal indult az Egmontos pályafutásom, kellett csinálni egy próbafordítást természetesen, és akkor onnantól kezdtem el az Egmontnak a Tom és Jerry magazint fordítani, és ezt nagyon-nagyon sokáig, tehát 20-25 éven keresztül, illetve több egyéb magazin is mindig jelentek meg, amik így a legelejétől szinte az Egmont végéig tartottak, azok ilyen Barbie magazin, Mici Mackó, ezek voltak a legtúlélősebbek. Illetve, hogyha megjelent a Disney csatornán valamilyen új rajzfilmsorozat, például ilyen Mancsőrjárat, Thomas a gőzmozdony, vagy egy játékfilm, ilyen Hannah Montana és társai, akkor azokhoz is mindig volt egy magazin, ezeket a magazinokat nagyrészt én fordítottam. És aztán így a magazinok után, vagy közben megkerestek azzal is, hogy könyvek is lennének, és hogy van-e kedvünk esetleg könyveket, ezek ilyen egyedi megbízások, tehát ilyen egyedi kiadású könyvek, illetve hát volt ez a Disney könyvklub, amit hát most így visszanéztem, hogy tényleg legalább 100 kötete jelent meg, amit mi fordítottunk, úgyhogy így indult igazából. Szóval tényleg szinte úgy, hogy bekopogtam is, mondtam, hogy én szeretnék fordítani. Egy egyetemisnek nincsenek nagy elvárásai. Hát én innentől kezdve akkor meg fog becsülni minden egyes lehetőséget, még nagyon nagy dolgok sülhetnek ki belőle. Milyen érzés volt maga a tudat, hogy te most Disney mesekönyveket fordítasz? Nekem biztos dagadt volna a májam. Örültem neki, de így nem éreztem ezt különösebben, hogy ez most egy ilyen presztízs kérdés, bár hát valószínűleg tényleg kevés ember dolgozott ilyen területen, úgyhogy most így utólag tényleg nagy kiváltságnak tekintem ezt az egészet. Akkor úgy a munka részét láttam, hogy le kell adni, és kőkeményen csinálni kell. Inkább felelősséget éreztünk, mint megboldogult néhai pedagógusok. Úgy gondoltuk, hogy mi a fiataloknak, a jövő generációnak készítünk meseanyagot, olvasmányokat, olvasnivalót. Így álltunk hozzá a munkához, mind nyelvi szempontból igényes legyen, mind pedig tartalmilag is. Tehát nem egyszer fordult elő, hogy a nagyon egyszerű angol nyelvezetű és nagyon egyszerű történetbe azért egy kicsit belenyúltunk, hogy olyan üzenete is legyen, ami esetleg jól esik a gyerekeknek és tanulhatnak belőle. Hát amikor Barbie már mindent megoldott, akkor becsempésztünk egy kis alázatot, szerénységet vagy segítőkészséget így a történetbe, hogy minta is megjelennen a gyerekek előtt. Pontosan ezek azok a gondolatok és motivációk, amik egy mesekönyv elkészültekor átjönnek. Tehát egy minőségi mesekönyvön érezhető, ez átjön, hogy ez nem egy összecsapott munka, hogy azzal foglalkoztak, átgondolták, felépítették, lektorálták. És én annyira mérges vagyok, hogy bizonyos mesekönyvek elkészítésekor gyakorlatilag hülyének nézik a szülőt, a gyerek pedig értéktelenné válik. Mert jó ez a gyereknek, annak mindegy, az mindennek örül. Szegény szülő meg gyakran észre sem veszi, hogy palira vették, és egyes könyvekben olyan súlyos hibák vannak, amik konkrétan rossz hatással vannak a gyerekre. De ennek részleteiről majd az előadásomon fogok beszélni. Na, ott tartunk, hogy Melinda már fordít az Egmontnak, de már most László is megjelent a színen. Hogy lett a szólóból duó? Összeházasodtunk, ott kezdődött. Én a lektorálás részét, utána meg cseréltünk, tehát ki, hogy fért hozzá a munkához. Tehát lényeg az, hogy egy idő után már egyikünk fordított, másik lektorált. És hogyha olyan kreatív dologra volt szükség, akkor ott az a kettőnknek a közös munkájából eredt. Azt tudni kell hozzá, hogy igazából akkoriban, amikor elkezdtük,
és hát főként amikor ezt az egészet csináltuk, a Disney Könyvklub időszakában voltak kicsik a gyerekeink, tehát akkor születtek, úgyhogy a fordítások egy része úgy készült, hogy a nagyszülők vigyáztak addig a gyerekekre, mert hát azt azért nem lehet úgy kisgyerekek mellett csinálni. Volt, amikor én nem tudtam, akkor a Laci szállt be, és akkor ő csinálta a fordítás részét, illetve hát az ilyen kreatívabb részekben ő ügyesebb, tehát ilyen vers, rímelés, és általában én rábíztam, hogyha volt valami kis dalocska, vagy vers a könyvben. De igen, tehát mindig egymásét elolvastuk, így lett kettős munka. Aztán nyilván változott az, hogy ki mennyit készített ebből, de így a kettőnk neve alatt szerepelt ez az egész, így ennél fogva. Meg anya csak egy van, tehát nyilván egy anyuka azért a gyerekek nagyon fontos, hogy foglalkozzon. Egy anya tartja össze a családot, és nyilván az ő felelőssége más, és akkor ilyenkor én megpróbáltam beugrani és csinálni a fordítást. Nagyon jó érzés ezt hallani. Ti végig egy egységet alkottatok. Nem csak abban értettetek egyet, hogy minőségi munkát szeretnétek kiadni a kezetekből, hanem abban is, hogy milyen óriási felelőssége van annak, amit egy gyerek kezébe adunk. Teljesen tudatosan figyeltetek arra, hogy a történetek megfelelően kommunikáljanak, és ennek a jelentőségét a saját családotokban is megtapasztaltátok. Ami pedig számomra különösen szép volt, hogy ez a szemlélet nem állt meg kettőtöknél, nem csak a szűk családban volt meg ez az összhang és támogatás, hanem a nagyszülők részéről is. Ez nagyon ritka és nagyon értékes. Ráadásul annyira odafigyeltetek a munka minőségére, hogy még házon belül egymást is lektoráltátok. Viszont felmerült bennem a kérdés, hogy a Disney, mint a teljes világot meghódító cég, illetve annak a magyarországi Disney Könyvklub kirendeltsége, gondolom ők elég erősen odafigyeltek a brandre és a tartalomra. Amit leadtatok, azt mennyire szűrték vagy véleményezték, mielőtt végleges formában megjelent? Én úgy tudom, hogy azért a szerkesztőknek volt egy ilyen feladata, a terméket menedzselték, tehát a teljes gyártásét felügyeltek. Volt egy-két alkalom, amikor mi is tanultunk abból, amit esetleg egy tor kijavított. Egyébként eléggé megbíztak bennünk. Olyan előfordult, hogy megmondták, hogy az utóbbi időszakban a 7 törpét nem volt szabad törpének nevezni. Igen, nyilván próbálták itt az emberi jogokat figyelembe venni. Igen, Nekünk se igen. jutott eszünkbe, de nem akarunk senkit megbántani ezzel a kifejezéssel, akkor tehát mi is tudomásul vettük, annak ellenére, hogy még mi is úgy nőttünk föl, hogy meg volt a hófehérke és a 7 törpéje, de úgy látszik erre fontos odafigyelni, és ezt abszolút respektáltuk. Jaj, bocsánat, meg is magyarázom, hogy miért reagálok így. Nekem erről a törpés dologról Bartos Erika egyik klasszikus meséje, a Bogyó és Babóca jutott eszembe. Van egy epizód, amikor a kis bogarak egy versenyt tartanak, ahol futni kell, és azon a versenyen indították a csiga gyereket is. És hát csodák csodájára szegény kis csigafiú nem tudott teljesíteni, mert hát ő egy csiga, az előnyei közt nem szerepel a gyorsaság. És ezt a nem túl erős teljesítményt nehezményezte az egyik barátjuk, ezért mérgében így fogalmazott: lassú csiga! Aztán rögtön helyre is lett rakva a gyerek, hogy így nem beszélünk másokkal. És megmondom az őszintét, hogy engem nagyon sokáig frusztrált, hogy miért baj az, hogy a csigát csigának hívják. Mert hát Bogyó egy csiga, akkor nem lehet rámondani, hogy szöcske. És végül megértettem, hogy ennek igenis jelentősége van. Gondoljunk abba bele, hogy ha nem akarok csúnyát mondani, akkor a szítkozódó gondolataimat másképpen is ki tudom fejteni. Például úgy látom, hogy női közvetlen felmenőd is azt az ősi mesterséget űzte, melyhez semmilyen szinten nem kellett tanulni, elegek voltak a testi adottságai. De akármilyen szépen is fogalmaztam meg, attól én még ugyanúgy csúnyát mondtam az édesanyjára. És a mesében is a lassú csiga kifejezés szitokként jelenik meg. Ezért szólnak rá. De amikor faj meghatározás van a mesében, akkor nem használ másik szót a csiga helyett, tehát a csiga kifejezés önmagában nem lett rágár vagy degradáló. Így én arra a következtetésre jutottam, hogy nem minden esetben a szó a sértő, hanem ahogyan az ember azt használja. De kíváncsi vagyok a hallgatók véleményére is. Szerintetek valóban sértő a törpe szó? Vagy inkább az számít, hogy milyen helyzetben és milyen szándékkal használjuk? Írjátok meg a videó alatti komment szekcióban.
Ilyen példakövetelmény mellett felmerült bennem az a kérdés, hogy mi volt a legnehezebb ezekben a fordításokban. Volt ezeknek valami különlegességük, sajátosságuk? Más egy Disney mesekönyvet fordítani, mint mondjuk egy bármilyen más kevésbé ismertet? Igazából azt szerintem már a Laci is említette, hogy annak ellenére, hogy Disney, szerintem igyekeztek egy rendkívül egyszerű nyelvezetet használni. A legnehezebb talán ez volt, hogy ezt a nyelvezetet felturbózzuk egy kicsit úgy, hogy magyarul is élvezhető legyen, ugyanakkor a gyerekek is megértsék. Például, amikor angolban minden egyes megszólalás után az a szó szerepelt, hogy said Snow White, said anyone, akkor azt nyilván próbáltuk minden alkalommal valamilyen másik szóval visszaadni. Próbáltuk egy kicsit élvezetesebbé vagy választékosabbá tenni. Hogy nagyon kevés, minimális párbeszéd volt ezekben az eredeti történetekben. Próbáltuk így is életet vinni bele. Tehát ezek szerint az elf, hogy ti minőségit adjatok a gyerekeknek, megjelent az elhivatottságotokban, ahogyan azt korábban is említettétek, és végül a tényleges munkátokban is. És ezért volt ezek szerint ez a legnehezebb, mert valójában ennek a megteremtése komoly munkát, odafigyelést igényelt, illetve hát igényel valójában most is. A Dumbós mesekönyvben ez maximálisan átjön. Pont nemrégiben beszélgettem egy író-szerkesztő barátosnémmal, hogy nagyon sokan azt gondolják, hogy az érthető, nyomon követhető írás az egyenlő azzal, hogy egyszerű a szöveg. Pedig ez így ebben a formában nem teljesen igaz. Az íróknak külön tanítják, hogy hogyan kell úgy megélni egy párbeszédet mondjuk, hogy például ez a mondta szó ne is jelenjen meg olyan gyakran, illetve hogy hogyan legyenek jól beazonosíthatók a karakterek anélkül, hogy megneveznénk konkrétan az alanyt, meg hát ennek van is egy sorrendisége. És az a szert szó kezelése, ez gyakorlatilag pontosan ez az írói technika. A fordítás mellett ezek szerinti magát, az írást is, írásgyakorlatokat, technikákat is tanultatok? Én azt gondolom, hogy ezt így a tapasztalat révén tanultuk elsősorban. A nyelvszakokon nem magyarul tanultuk ezeket a technikákat, de azért nyilván irodalmat, nyelvészetet németül is tanultunk, tehát ezért ott is szóba került egy-két ilyen dolog, de hát nyilván nem magyarul, tehát nem a magyar nyelvet gyakoroltuk. Fordítói szeminárium, az szerintem én olyanra is jártam, de igazából nem, konkrétan így nem tanultuk tapasztalatból, vagy nem is tudom, hát az olvasmány élményeink alapján. De igen, tehát ez a fordítói szeminárium az valóban nekem is szerepelt így a tanmenetben, nagyon szerettem, de mondjuk nem sok mindennel foglalkoztunk. Inkább az irodalom iránti szeretetből merítkezik és abból táplálkozik. Akár az, hogyha az ember leül nagy ritkán, ha van ideje verselni, vagy valami hasonló, tehát irodalmi affinitás, ha szabad a nagy zoló szót használni, mert ez valószínűleg egy komoly író-költő, ha meghallja, akkor halálra röhögi magát, hogy én ezt így nevezem. De nálatok megvolt az az őszinte motiváció és hozzáállás, ami segített abban, hogy ezt a részt megértsétek, és megtanuljátok félig ilyen autodidakta módon. Nyilván nem volt arra szükség, hogy íróvá avanzsáljátok magatokat, hiszen nektek már nem kellett a történetet kitalálni, azt ti készhez kaptátok. Én július 1-én indítottam a Nem mindegy mese csatornát, még sincs újságírói végzettségem, vagy nem tanultam előtte videószerkesztés és forgatókönyvírást, ezeket most tanulom, és látszik, hogy van még hova fejlődni. Annyit hagy mondjak, nagyon ügyesen vezeted ezt a beszélgetést. Köszönöm szépen, igyekszem, nagyon igyekszem. Azt látom, hogy a világ már egyre tudatosabb, egyre jobban értik az okozati tényezőket a gyereknevelésben, a pszichológiában, az oktatásban, érzelmi téren is, de valahogy a mesekönyvek kiestek, illetve nem kaptak még akkora fókuszt és gondoskodást, mint amit kellene, hiszen ezek a könyvek a megjelenésükkel és a tartalmukkal mind hatással vannak a gyerekeinkre. És szeretném erre felhívni az emberek figyelmét, eljuttatni hozzájuk ezt az üzenetet. Ez egy nagyon fontos dolog, és maximálisan támogatjuk. Na, de a kitérő után kanyarodjunk vissza hozzátok. Van esetleg olyan személyes élményetek ebből az időszakból, amit szívesen megosztanátok velünk? Például volt olyan Disney könyv vagy karakter, aki közel állt a szívetekhez, vagy épp ellenkezőleg? Van esetleg a Disney mesekönyvek között olyan, aminek a fordítására különösen büszkék vagytok?
Alapvetően, amikor csináltuk, mindegyiket nagyon komolyan vettük, és ezeket nagy szeretettel próbáltuk lefordítani. Hogyha muszáj így választani, akkor van, azt hiszem, Postakacsa, az volt a címe. Egy Donald kacsás történet, ami azért volt különös élmény, mert azt láttuk, hogy rímbe van szedve. Aztán elkezdtük mi is ebben a formában fordítani, utána láttuk, hogy a mese írója, az angol eredeti írója feladta ezt, és utána szépen átment prózába. De mi már, hogyha elkezdtük versben megfogalmazni ezt az egész mesét, akkor próbáltuk végigvinni, és emlékszem, hogy viszont ez roppant időigényes volt. Történet feléig, vagy kétharmadáig jutottunk el, amikor azt mondták, hogy bocsánat, nincs több idő, le kell adni. És ezt én egy kicsit sajnáltam, mert úgy éreztük, hogy a képességeinkhez képest egész jól sikerült az eleje, amikor még volt időnk, és a végén beleadtunk apait, anyait, de ott még tudtunk volna gondolkodni, hogy a ritmika, meg stb. Az jobban passzoljon az egészhez. Tehát ez egy ilyen emlékezetes mese volt. Örömmel töltött el, hogy voltak benne sikeres megfogalmazások. De a visszajelzés az nagyon pozitív volt. Nagyon-nagyon értékelték ezt a könyvet. Itt én megint csak az elhivatottságot vélem felfedezni a minőség irányába. Nem egyszerűen egy fordítás volt a cél, hanem egy olyan szöveg megalkotása, amely magyarul is ugyanazt az élményt adja vissza, és talán pont ez a legnehezebb része az alkotásnak, hogy az ember mindig érzi, még ezen is lehetne egy kicsit csiszolni, de ismerős érzés. Szóba jött a verselés is, úgyhogy muszáj vagyok visszakérdeznem ebben kapcsolatban. Ezt is ugyanolyan intuitív módon sajátítottátok el, mint a különböző írástechnikákat, vagy ezen a területen már kértetek külső segítséget, esetleg tudatosan képeztétek magatokat? Hát igazából nem. Ma már az interneten van ilyen, hogy rímszótár, és akkor az sokat segít, de akkor még ilyen sem nagyon volt. Illetve én arra emlékszem, hogy amikor ez a Postakacsa születőfélben volt, nagyon sok Frédi és Bénit néztünk a tévében. Nem tudom, valahogy így erre így rá lehetett hangolódni. Egyébként ez tényleg így van, és nem csak a verselésnél. Ha például rendszeresen vallási vagy szakkönyveket olvasunk, akkor idővel azok kommunikációs stílusa is ránk rakad. Egyszerűen elkezdjük átvenni azt a szóhasználatot és gondolkodásmódot, amivel nap mint nap találkozunk. Viszont most egy kicsit visszakanyarodnék az irodához. Úgy tudom, hogy az Egmont Hungary Kft. Disney Könyvklub 2020-ban vonult ki Magyarországról, és tevékenységüket a Kolibri kiadó vette át. Igazából én csak azért csodálkozom ezen, mert itthon a Disney könyveknek óriási sikere van. Bődületes összegekért vásárolják meg a régebbi, de még akár az újabb kiadásokat is. Ebből kifolyólag nekem nehéz azt elképzelni, hogy a Kft. Azért vonult volna ki, mert egyszerűen nem érte meg anyagilag itt maradni a magyar piacon. Nekem az a feltételezésem, ha ez így lett volna, akkor más kiadó nem vette volna át a tevékenységet. Lehet tudnunk, hogy mi történt itt pontosan? Nem biztos, hogy ebben nagyon sokat tudunk segíteni, tehát tényleg mi külsősként dolgoztunk az Egmontban, tehát ez azt jelenti, hogy évente 1 vagy 2 alkalommal látogattunk be a céghez, az irodába. Ilyen dolgokról nem feltétlenül tájékoztattak minket, nem is nagyon faggattuk őket emiatt. Próbáltam így visszakeresni, hogy egyáltalán mik voltak azok a fordítások. Nekem egy 2015-ös év van, tehát hogy 2015-ben fordítottam szerintem utoljára Disney Könyvklub könyvet. Egyéb könyveket lehet, hogy egy kicsit tovább maradt még Magyarországon, tehát más könyveket szerintem fordítottunk, és hát a magazint az vonult ki utoljára, az nem tudom, tavaly előtt, egy pár évvel ezelőtt. Úgy tudom, hogy lengyel, de lehet, hogy butaságokat beszélek, lengyel tulajdonos van, és jobban megérte nekik, hogyha otthon készülnek, de nem tudok, tehát tényleg nem tudok erről túl sok mindent, úgyhogy... Ezek szerint ez számunkra is újdonságos, én nem tudtam, hogy a Kolibri azt én sem. Tehát nem láttunk bele a cég életébe, nem is akartunk, mi boldogok voltunk magával a fordítással. Arról értesültünk, hogy egy idő után lengyel tulajdonba került maga ez az egész, a jog. Ettől függetlenül volt egy kis iroda itt, aki velünk közvetlenül tartotta a kapcsolatot. Aztán egyszer csak mondták, hogy finito della musica. Ért a munkakapcsolat velünk, meg az ő cégüket is felszámolják. Mondták, hogy ne keressük a kapcsolatot a lengyelekkel, nekem úgyhogy nem is foglalkoztunk utána vele. Elengedtük. Hú, hát több kérdés is felmerült bennem, próbálok sorba haladni. Említetted, hogy évente 1-2 alkalommal mentetek be az irodába. Ilyen sok időt igényelt egy-egy könyv magazinnak a lefordítása? Vagy ezek ilyen fordítandó pakkok voltak? Esetleg lehet, hogy más miatt kellett ott
megjelenni mondjuk pofavizit miatt? Nem emiatt volt így. Mi viszonylag rendszeresen kaptunk fordításokat, nem csak a Disney könyvklubból, hanem a magazinokat is. Az úgy együtt az már elég sok volt. Viszont ezek mind online történtek, szóval itt is érdekes az evolúciója ennek az egész a technikai fejlődés. Tehát a legelső anyagok, amiket kaptunk, azok még fénymásoltak voltak, tehát azért tényleg mindig be kellett menni minden hónapban, a fénymásolt lapokért, vagy átfaxolták. Például itt a magazinnak a képregényei, azok be voltak ceruzával számozva, és akkor én a számozott szöveget küldtem általában vissza. Aztán utána ez már egészen modernizálódott, egy internetes online felületre kellett az egészet feltölteni. Én tökéletesen láttam, hogy fog kinézni az egész magazin, csak éppen az angol vagy német mondatok helyett beírtam a magyart. A könyveknél megkaptuk a PDF fájlt, és egy Word dokumentumot kellett produkálni belőle. Igazából ez nem igényelt szoros kapcsolatot. Ezt még hallgatni is tök jó volt. Tényleg érdekes, köszi. Viszont most gyors felteszem a következő kérdést, mert nem írtam le, és félek, hogy elfelejtem. Tehát folyta az együttműködés, aztán közölte, hogy köszi, de ennyi volt, és igazából ti ezt elengedtétek. És egészen idáig nem is tudtátok, hogy a Kolibri kiadó vette át ezt a tevékenységet, de nem is volt bennetek késztetés arra, hogy valamilyen formában a Disneyvel, Toberával is együttműködjetek? Én mindig tanítottam is a fordítás mellett, és a kettő nagyon jól kiegészítette egymást. Most a Bahá'í közösségnek fordítunk, szintén ilyen gyerekeknek, illetve hát felnőtteknek is szóló anyagokat, ifjúsági programok, serdülő foglalkozások, hogyan lehetünk jobb emberek, tulajdonképpen minden tanfolyamnak vagy könyvnek ez a lényege. Kis történetek vannak benne tanulságokkal, és ezeket dolgozzák fel a foglalkozásokon közösen. Itt is nagyon jól jön, hogyha ezt a nyelvezetet egy kicsit az ember felturbózza, úgyhogy magyarul is élvezetes és emészthető legyen a gyerekeknek. Én egy kis sorsszerűséget vélek itt felfedezni, hogy nem véletlenül alakultak úgy a dolgok, ahogyan is jöttek azok a döntések, amik. Ugyebár említetted, hogy rengeteg Disney mesekönyvet lefordítottatok, teljes odaadással, és természetesen ezeken a példányokon szerepel is a nevetek, de ha én megkérdezek bárkit, hogy tudják-e, ki az a Makainé Forgács Melinda vagy Makai László, akkor szerintem a fogyasztók semmit nem tudnak rólatok, de még lehet, hogy a szakmán belül sem. Vagy ti ezt másképp látjátok? Nem hiányzik nektek ez, hogy ismerjenek benneteket? Vagy egyáltalán maga ez a tény, milyen érzés kelt bennetek? Sokszor még én magam sem tudom, hogy ki vagyok, úgyhogy mástól végképp nem várom el, hogy ezzel tisztában legyen. Én szerintem ez soha az életben nem merült föl bennünk. Amennyiben tudtunk szolgálni ezzel, és örömet okozni néhány gyereknek, meg családnak, akkor már boldogok vagyunk, és ez a legfontosabb. Abszolút, igen. Én csodálkoztam a te megkereséseden is, hogy egyáltalán valakit érdekelünk, bármilyen szempontból miért lehetünk mi érdekesek. Nem, tényleg, tehát ebből abszolút semmi ilyen hiúsági kérdést nem csinálnánk, nem, tényleg meg se fordult a fejünkbe. Vannak csodálatos műfordítóink, szerintem az ő nevüket érdemes megjegyezni, nem gondolom, hogy magunkat hozzájuk mérhetjük. Megint sok mindenre és mindenre is szeretnék reagálni. Hol is kezdjem? Bocsánat, egy kicsit zavarban vagyok. A munkásságotok jelentőségét én egyetlen pillanat alatt sem kérdőjeleztem meg. Én eddig is tudtam, és már még inkább tudom, hogy értékes munkát végeztetek. De erről majd egy kicsit még szeretnék beszélni. Ahogy hallgatom a történeteiteket, egyre inkább kirajzolódik előttem, hogy mi motivált benneteket, milyen elvek mentén dolgoztatok, hogyan alkottatok csapatot, hogyan oldottátok meg a feladatokat, és ami számomra különösen fontos, végig tisztában voltatok annak a felelősségével is, hogy mit adtok a gyerekek kezébe. Mindezt mégis alázattal, tiszta szívvel és teljes odaadással csináltátok. Ez példaértékű. De komolyan, őszintén boldog vagyok, hogy elfogadtátok ezt az interjút, és engedtétek, hogy megismerhessenek benneteket. Én ezt így külön köszönöm nektek. És még egy dologra szeretnék reagálni, bocsánat, hogy magamnál tartom a mikrofon, de muszáj vagyok. Egy rövid életbeli helyzettel szeretném bemutatni a munkátok jelentőségét, illetve súlyát. Minden nap egy pörgés, verseny az idővel.
Örökös, folytonos logisztika, kötelezettségek, elvégzések között, melybe a gyerekek is beletartoznak. Az egyiknek nincs jó napja. Alapvetően nekem se, hulla vagyok, nyűgös és a kakas is tyúk. De én már nagy vagyok, tapasztalt és erős. Lelkileg, mentálisan és fizikálisan. Ő még nem. Ő még csak egy rügy, neki még erősödnie kell. Félreteszek mindent, akkor is, ha éhen halunk, de legalább úgy, hogy tudta, az utolsó pillanatokban is vele vagyok. Bújás, ölelés, kis cirógatás, néhány bölcsesség, tapasztalat és tanács, melyet az elmúlt 30 év alatt gyűjtöttem be. Látom, egy kicsit jobb neki. Jól esik neki a figyelem, a gondoskodás, a törődés. Nagyot sóhajtok, mennem kell vissza a mókuskerékbe, mert nem valódi célunk egyébként éhen halni. Aztán jön a befejező rituálé, választani kell egy mesekönyvet, leveszek egyet, majd felolvasom. A történetben lévő szereplő ugyanolyan törékeny, mint a nagyobbik, ugyanolyan problémákkal küzd, de nem adja fel. A történet végén a karakter eléri célját, melyet ünnepélyes buborékfújással koronáz meg. Becsukom a könyvet, és ekkor látok valami csillogást a nagyobbik szemében. Csak sejtem, hogy mi lehet. A kicsi már alszik, a nagy meg nem tud aludni, mert hirtelen rengeteg ötlete lett a problémája megoldására, és holnap ki is próbálja azokat. Alig várja, hogy elsuhanjon az este, és ő próbálkozzon, tapasztaljon, erősödjön. Én ezt nem tudtam elérni, megírni, vagy megfogalmazni. Hát nem is kell, mert ezek pont úgy adnak neki erőt, hogy a gyerek érezze, értse, és tudja, hogy ő is képes rá, a maga erejéből. Ezt a felismerést ti adtátok neki. Na de most kanyarodjunk vissza hozzátok, vegyük fel ismét a fonalat, tehát Melinda egy átlagos napon felfigyelt az újság hirdetésre, jelentkezett az Egmont Kft-hez, akik a Disney mesekönyveket adták ki, ott fordított, majd sok-sok évvel közölték, hogy köszönjük, ez ennyi volt, és Melinda említette, hogy mindig is tanított a fordítás mellett, ami ma is fennáll, annyi különbséggel, hogy az Egmont Kft. Nevét felváltotta a bahá'í közösség. Tehát ez főként Melinda, ugye én mindig is főállás mellett végeztem ezt a munkát, hogy segítsek Melindának. Én most már a lektorálásban veszek részt. Amikor az én munkámra szükség volt, a korábbiakban az inkább a fékezhetetlen fantáziámba próbáltuk olyan irányba terelni, hogy némi hasznot is hajtsunk vele. Lehet, hogy esetleg ez érdekes lehet. A mi közös munkánk az általában, tehát ez a közös lektorálás, ez úgy szokott történni, hogy mi hangosan olvassuk el ezeket a szövegeket. Nagyon sokat segít a hangos olvasás, a hangos felolvasás, abban, hogy valami nem jól hangzik, nem magyarosan hangzik, szóismétlés van benne, túl bonyolult a mondat. A múltkor egy ismerős is meglepődött, aki szintén fordítással foglalkozik, mondta, hogy ezt lehet, hogy ő is ki fogja próbálni. Ezt én is így szoktam a mesekönyvek elemzésénél. Úgyhogy kedves hallgatók, nektek is tudom bátran ajánlani több szakember által bevált gyakorlatot. Olvassatok hangosan! Hát a kérdéseim ugyan elfogytak, de nem szeretném csak úgy lecsapni ennek a beszélgetésnek a végét, inkább úgy búcsúznék, hogy adok nektek még egy utolsó szót. Ha lenne egy gondolat, amit a hallgatók most zsebre vághatnának és magukkal vihetnének a hétköznapokba, mi lenne az? Volt már szó erről, hogy nagyon fontos a gyerekeknek a meseolvasás. Ezt mi is tudjuk, mi is megtapasztaltuk. Olvasson mindenki nagyon sok mesét a gyerekeknek. Záró gondolatként egy idézet jut az eszembe, amely így szól. Tekints úgy az emberre, mint felmérhetetlen értékű drága kövekkel teli kincses bányára. Egyedül a nevelés képes arra, hogy feltárja e kincseket, hogy azok az emberiség javára váljanak. Ezeket a záró gondolatokat kaptuk a mindennapokhoz és a nagybetűs élethez Makainé Forgács Melindától és Makai Lászlótól. Még egyszer köszönöm szépen, hogy vállaltátok ezt az interjút, engedtétek, hogy a világ egy kicsit megismerjen benneteket. További szép estét szeretnék kívánni nektek. Legjobbakat, és mi is köszönjük a lehetőséget. Sziasztok!